Üdvözlök mindenkit, sziasztok! Ahogy ígértem, itt van a következő kis érdekesség a Steelmasztól, méghozzá a proteínes forró csokoládé. Igazából ez nem sokba különbözik, mint a proteínes forró kávé, csak ebben ugye nincs kávé íz. Összetevője az ugyanúgy tejfehérre koncentrátum, szárított író, extrudált csokoládé darabok, édesítőszer és aroma. Én nagyon elégedett vagyok ezzel a termékkel is, ebből már egy zacskóval megettem, vagyis megittam, bocsánat, méghozzá párommal együtt, és brutál jó termék, nekem nagyon ízlik, minden este lefekvés előtt szoktam inni egy adagot, minimális szénhidrát van benne, nekem jelenleg belefér, egy 25 g-os adagban van 5,5 g szénhidrát, ebből 4,8 környék a cukor, és a fehérre tartalmaz pedig 15 g. Ugye itt teljesavó fehérjéről beszélünk, úgyhogy maximális biológiai hasznosulás fog érvényesülni. Nos, amikor szólt nekem a Steelmasz, hogy lesz egy ilyen termék, akkor azért megkérdőjeleztem így magamban, hogy na vajon milyen lesz. Mert azért egy forró csokoládét, proteínes forró csokit nem biztos olyan egyszerű szállítani, hogy finom legyen. De kellemesen csalódtam, mert tényleg oldódása is relatív teljesen jó. Erre majd ki fogok mindjárt térni, az oldódásra, és az összetevőkkel nincs probléma, és tényleg finom lett. Úgyhogy próbáljátok ki, biztos vagy benne, hogy ezt sem fogjátok megbánni. Én most ugye ez már a második zacskóval rendeltem, nekem abszolút number van, úgyhogy egyelőre nem fogom megunni és inni fogom. Párom is nagyon szereti, úgyhogy együtt nyomatjuk. Na most az oldódásáról annyit, hogy amikor elkészíted, akkor azonnal keverni kell, mert a fehérje ugye a víz, meleg víz hatására, nedvesség hatására összetud esetleg kicsit rándulni, és de ez teljesen ellensúlyozható azzal, hogyha már a forró vízbe beleraktod az adagot, akkor azonnal kevered, és ez a probléma meg van oldva. Amúgy finom lett, és teljesen egészséges, jó fehérre tartalma van, fogyaszthatjátok bármikor. Diétában ez is ugyanúgy, mint a kávés verzió. Ez mindenki maga tudja, hogy belefér az a kis szénhidrát mennyiség este vagy reggel. Bár mondjuk délelőtt szerintem bármilyen hétköznapi diétába belefér. Az elkészítése ennek is pontosan ugyanolyan, mint a kávésé. Én 2 deci vizet forrósítok föl, és utána egy 25-30-35 g-ot kimérek a vízbe, és intenzíven, erősen elkeverem. Itt is érvényes ez a 1-2 perc várakozási idő, mert ugye van benne csoki darab, hogyha valaki szereti, hogy ropog a csoki darab, akkor ihatja hamarabb. Ha pedig szeretitek, hogyha kicsit krémesebb is, már a csoki is megolvad benne, akkor várjatok vele egy olyan, hát egy olyan 2 percet javaslok. Úgyhogy rosszat nem tudok elmondani ezekről a termékekről, tényleg brutál jók lettek, én nem is gondoltam, hogy ilyen jók lesznek. Úgyhogy tényleg próbáltok ki, fogyasszátok. Ízesítésben jelenleg kétféle ízben van, csokoládéba és fehér csokoládéba. Kiszerelés az itt is 1 kg-os és 100 g-os. Az 1 kg 3200 forint és 500 forint a 100 g-os. Lenne itt egy téma, amire egy picit kitérnék, méghozzá a higítás. Nem csak ezekre a termékekre, amire most csinálom a videót nektek, nem csak arra érvényes, hanem a fehérje készítményekre, a proteinekre is, vagy legyen ízesített BCA, ízesített glutamin, minden, aminek íze van. Van, hogy jelentkeznek emberek, hogy nem elég erős, nem elég intenzív a víz.
Na most én persze természetesen az volt az első kérdésem, hogy mennyi vízzel hígítod mondjuk azt a 5 g vagy 10 g ízesített BCA-t. És hát válaszolja az illető, hogy ő hozzárak 4-5 dl vizet. Na most 5 g BCA-hoz hozzáraksz fél liter vizet közel, egyértelmű, hogy elvész az íz. Szóval nem lesz neki íze, ez már igazából csak logika kéne, hogy legyen. Mindegy, ezeknél a termékeknél is igaz, hogy meg a fehérjéknél is, hogy 30 g fehérjéhez ne rakjál hozzá 5 deci, 4 deci vizet, mert vízízű lesz. Egyértelmű, hogy nem lesz, mert elvíz benne az íz, hanem keresétek meg azt a hígítási mennyiséget, ami nektek ideális. Minden zacskó rajta van egy irányadó, hogy körülbelül mi az, amiben jól is oldódik az adott termék, és még finom is. Hogyha te úgy tapasztalod, hogy neked kicsit édesebb legyen, intenzívebb, akkor logikus, hogy ne 2,5 deci vizet rakjál hozzá, hanem 2 deciliter. És már is teljesen jó lesz, és fel fog oldódni, és még abban normálisan. Ez mindenkinek ki kell tapasztalni. Igazából tényleg az egyén függő. Mert most ha raksz mondjuk 20 g BCA-t a vízbe 4 deciliterhez, biztos, hogy jó íz lesz. De 5 g-nál ne várjál 4 deciliternél jó íz, az egyértelmű, hogy nem lesz jó. Úgyhogy ezeknél a termékeknél is nagyon fontos, mert ugye ezeket már elsősorban, vagyis inkább úgy mondom, másodsorban már az íze miatt visszük. Mert jól esik, finom. És azért is készül, hogy ne legyen mindig az a snasz, fehérje, BCA, glutamin, és akkor jó van, hanem megisszátok ezeket is, akkor egy kicsit ez az édesség iránti vágyatok csökkent. Szóval fontos, hogy ezeknél a fajta terméknél is kitapasztaljátok, hogy nektek mi az az arány ahhoz a 25 g-nyi porhoz, a 30-hoz, mi az a vízmennyiség, ami nektek ideális, jó, és még oldódik is normálisan. Más nem szeretnék elmondani a termékről, hogyha a kérdésetek van ezekkel a termékekkel kapcsolatban, nyugodtan írjatok, legyen szép napotok, sportoljatok, sziasztok!